olyan kalap, amelyben nem süt be a nap 45 fokos szögig, és ugyanakkor átjárja a szél, azaz szellőzik. Mit gondolsz, hogy milyen ember egy feltaláló? Hát nagyon okos, az biztos, hát furfangos is, meg nagy a fantáziakészsége, ötletei is vannak. Ha olyan dolgot talál fel, ami például a gyerekeknek, akkor lehet például bolondosabb is meg, de hát nem muszáj. Milyen szerinted egy feltaláló? Mit kell tudnia? Hát, hogy mi van a világban, és hogy mi volna még jó, ami hasznos, és könnyíti az emberek életét. Ez egy pulóverszárító, netszháló van rajta. Úgy találtam ki, hogy anyukám sok szép pulóvert kötött, és nehéz volt megszárítani ilyen azon a szárító zsinóron, meg kinyúltak. És ezért találtam ki ezt a tárgyat, mert fektetve a pulóver nem nyúlik el, és szép formáját megtartja. És hogy csináltad meg ezt a pici modellt? Miből? Hát volt nekem egy Barbie hintám, csak az széttört, és akkor ennek az ülőkéjéről voltak itt rajta egy ilyen csíkok, azokat levágtam, és akkor a végét ide ragasztottam, és ilyen netszhálót vartam rá. Láttam, hogy a szomszédnének a vízcsatornája elrohadt, mert sok falevél ment vele, és hát, hogy megakadályozom, hogy a első csatornák elrohadjanak. Meg, hogy ne akadályozza meg a víz lefolyását. És akkor hogy gondoltad, hogy mit kellene csinálni? Hát, hogy olyan valamit, ami felfogja a levelet, hogy lehessen bele az esőcsatornába. De azért így is kell majd tisztítani, így hogy lehet tisztítani? Hát így majd, amikor megszárad a levél, akkor majd a szél az lefújja. Szóval akkor esetleg nem is kell tisztítani? Hát, nem. Tervezzünk tárgyakat, használd az agyadat! Ez a távirányítható porszívó, ez úgy működik, hogy van egy távirányítója, és akár ülve is lehet irányítani porszívót. Abban jó ez, hogy nem kell külön az embernek hozzányúlni, hogyha mondjuk az ágyat le akarja porszívózni, hanem távirányítás segítségével a gépet irányítja a letisztítandó tárgyhoz. Ez motorral működik, a emelőrendszere is és a forgórendszere is, és vannak kerekei, amivel helyét tudja változtatni. És a gégecső? Az egy kitoló rudazattal van ellátva belsőleg, és az is tud mozogni kifelé és visszafelé. És így le tudja törölni a géptől a távolabb levő részeket is. És a másik találmányod micsoda? Az egy kombinált lábtörlő berendezés. Mit tud? Azt tudja, hogy ha egy ember például rááll, itt látható, akkor gombnyomással lehet állítani, hogy a talpat éppen cipőtalpat éppen lekefélje, vagy vízzel átmosassa és megszárítsa. Amik most léteznek lábtörlők, azok nem mindig törlik tisztára a cipőtalpat. Sokszor bemarad a kósz, esetleg vizes lesz a cipő, és nem lehet szárazra törölni. És ezeket a hibákat az én gépem kiküszöböli. Esetleg édesanyád megszidott téged azért meg? Hát igen, volt néhány eset, amikor piszkos lábbal mentünk be a lakásba, és ez neki nem esett jól.
Tervezünk tárgyakat pályázatot 6. alkalommal rendeztük meg. Első ízben 1985-ben írtuk ki, és akkor 5-600 gyerek jelentkezett. Azután ezeknek a száma, jelentkezések száma 1000-2000-re növekedett, és ez végigvonult az évek során. Ebben az évben 500-600 gyerek jelentkezett ismét, aminek az lehet az oka, hogy idén már nem volt módunk olyan széles körben meghirdetni, mint az előző években. Tervezzünk tárgyakat, használd az agyadat! Hányféleképpen tud kinézni ez a fej? Hát lehet neki süni haja, lehet neki ilyen hosszú hippi haja. És tettél az aljára lukat, hogy esetleg földdel lehet beleültetni? Hát lehet földdel is, és búzát belevetni úgy, de hát későn kaptam meg a levet, és már nem tudtam búzát vetni bele, mert nem kellett volna ki. És amikor mintáztad ezt a fejet, ezt hogy csináltad? Modelled volt? Nem, hát először is egy cserepet, utána rátettem agyagot a cserépre, és úgy kiformáztam. Nem volt semmi. És hogy formáztad ki? Nem néztél se tükörbe, se Semmi. rajzot? Ezt úgy kigondoltam, igen. Sok fejtörésbe. Tehát ez nekem többek között az is, hogy egész szerkezetetnek a lelke, ez az óra legyen, aminek az óramutató állító kapcsolójának van meghosszabbítva, és ez csatlakoztatva van egy papírszalaghoz, és ez viszi az órát, az egész világóra szerkezetét. Te mire fogod költeni azt a pénzt, amit nyertél? Valahol befektetem. Hogy érted ezt, hogy befekteted? Úgy, hogy megmaradjon az ellenértéke. Tehát te hosszú távokban gondolkodsz. Pontosan. Tervezzünk tárgyakat, használd az agyadat! Ide kell felszerelni a darálót, és az egy kezemmel darálom, ezt a vászon anyagot így húzom kifelé, hogy jön a tészta, és akkor nem a kezembe fogom, hanem itt az anyagra jön. Nagyon fárasztó dolog így mindig megfogni a tésztát, és így anyukám egyedül is tudja csinálni, nem kell segítenem neki, és így könnyebb. Erre azért van szükség, mert enélkül nagyon nehéz lenne felszedni a hagymát, és ezzel megkönnyebbül a hagymaszedés. Az úgy működne, hogy ezt megtoljuk, és ezek a hagymák szépen buknak át rajta. De ez az valóságban, az életben a hagymát fogja a föld, és jobban kipattan és bukik át rajta. Az ötlet az, hogy szeretjük a természetet és az állatokat, és ezért gondoltuk, hogy egy olyan szobát valósítunk meg, amelyben van természet és állatok is. Hát itt ez egy tigrisasztal, ez egy maciágy, és egy virágszék. És hát úgy képzeltük el, hogy a szőnyeg az egy rét, és a tapéta az pedig az ég. Tervezzünk tárgyakat, használd az agyadat! Itt látható a tárgy, itt van ezt a GMK készítette el, és itt van a tervrajz. Ezt egyszerűen csak fel kell fogatni a zára, és ezt a sínt, ezt a lapot csak rá kell fogatni a zára. És akkor így ennek oda, mondjuk van a kulcs, hozzáhelyezem a töltsérhez, és így becsúsztatom a zára. Mondjuk ez vakoknak ez nagyon előnyös, mert mondjuk nem tudják kitapogatni, hogy hol van a kulcsjuk, és töltsér segítségével ki tudják nyitni a zárat. Én úgy tudom, hogy léteznek átalakító kábelek, ezek miért nem feleltek meg neked? Hát azért, mert általában az átalakító kábelekben a csatlakozók egybe vannak építve a kábelekkel.
tehát nem lehet cserélni a fejeket, mint például ezeken, ahol itt van például egy túl csatlakozó fej, igaz, hogy ez mono, a jack csatlakozó fejek. És ennek az a lényege, hogy több fej van, és ezt ezzel az egyetlen kábellel össze lehet kapcsolni. Ezzel szemben, hogyha te vennél, akkor hogy néz neki az? Hát akkor kellene egy 5-6 kábelt venni, ahhoz, hogy mindenféle variációt össze lehessen rakni. Miért volt szükség arra, hogy ezt megcsináld? Azért, hogy nem legyen szétszórva a számítógépnek a perifériái és a számítógép, meg a csatlakozók ne törjenek meg, és meg, hogy ne is porosodjon. Ide kerül a tápegység, ide meg a magnó, ide pedig a számítógép palája. Ezek is találmány, ez egy olyan lenne, hogy így beletesszük a fürtöt, a szőlőfürtöt, forgatjuk ezt a kart, és ezek a kis lapátok leverik a fürtről a szemet. Csak a fürtöt el kell fordítani, hogy minden oldalán érjék a lapátok, és a szemek lepotyognak az egyedénybe. És utána a fürtöt? A fürtöt aztán el lehet dobni, a csumáját, és a szemek pedig megmaradnak. Kipróbáltad? Hát ez nem, mert ez csak egy modell, és még esetleg össze lehetne kapcsolni darálóval is, és egymás fölött. A szemek rögtön a darálóba potyognának bele. Ezen gondolkodol, hogy ezt kifejleszted? Hát ezt egy égszíjjal meg lehetne oldani. És az égszíj az nem veszélyes? Hát ezt direkt úgy csináltam meg, hogy balesetmentes is, hogyha belengedjük a fürtöt, bekapja a kezünket, ez égszíjjal van megoldva, és ez könnyen megcsúszik, tehát nem veri le a kezünket. Hát ez arra jó, ha lehullik a virágnak a szírma, akkor ne kelljen söprögetni, hanem az beszippantja. És hogyha véletlenül belemegy valamilyen kosz, hát azt kifújja. És hogy hívják ezt a dolgot? Virágszírom szippantó szörgő. Lakaroson voltunk, és nagyon-nagyon meleg volt. Anyu vett nekem egy szalmakalapot, de a szalmakalap befüllett, és ugyanolyan volt, mint a nélkül. És ekkor gondoltam, hogy kéne egy olyan kalap, amiben nem süt be a nap, és ugyanakkor nagyon jól szellőzik. És erre a revuxára gondoltam, ami az ablakokban szokott lenni. Ez ugyan arra van, hogy a nap nem süt be, de ki lehet nézni rajta. De ugyanúgy gondoltam arra, hogy ugyanez jó lenne arra is, hogy a szél például be tud fújni rajta. Tervezzünk tárgyakot, használd az agyadat! A Körzőhegyet egy matek óra, mértanóra előtt találtam ki, mert mértan dolgozatot írtunk volna, és nem volt Körzőhegyen, és akkor jött felém a matek tanár, de szerencsémre volt egy töltős tollam, amiben ilyen cserélhető hegyeket lehetett rakni, és ebből a körzőnek a végére ráhúztam egyet, és itt tudtam vele körözni. Anyagilag kitámogatta a pályázatot. Olyan szervezetek, amelyek az előző években nem nyújtottak segítséget, most felajánlottak pénzösszegeket, úgy, mint az Országos Takarékpénztár, Művelődési Minisztérium, az azóta megszűnt Országos Pedagógiai Intézet, és megmaradtak a támogatók között a régiek, az Agria Kft. És az Ipari Fejlesztési Bank. A Nőklapja is adott külön díjat. A Nőklapja szép cikket írt a buzdításra, és külön díjat adott a nőknek legjobban segítő pályamunkára. Amikor nyáron készültem Franciaországba, akkor nem volt egy használható táska, amivel elmehettem volna, és gondoltam, csinálok egyet, ez mégiscsak úgy van, ahogy én szeretném. Azokat tudja, amit én szeretnék. Elkezdtem tervezni, aztán rá egy hónapra, amikor már közvetlenül a utazás előtt voltam, akkor 4 nap alatt nagyomámmal kiviteleztem. És magában a kivitelezésben te milyen szinten vettél részt? Hát én kiszabtam, és a nagyomámnak segítettem, szóval mindig a keze alá raktam, hogy most itt varja össze, mert
furcsálatom, hogyha befelé varja a külsejét is. Előfordulhat. És mi mindent tud ez a táska? Ez a táska egy sima funkción kell, amit a táska át tud látni. Tudja azt, hogy van itt ez a pántja alul. Ez arra szolgál, hogy ha mondjuk a villamoson nagy tömegbe járkálok, akkor ne sodorják el tőlem, mert egyszer kényelmetlen, amikor még a többiek után is én ki szeretnék szállni. Meg hát itt a hátulja kicsit ki van párnázva, csak hogyha valami éles tárgy van benne, mondjuk tőr, hogyha olyan helyre megyek, az szükséges, akkor az ne nyomja az oldalamat. És mivel ilyen anyagból van, nem orkámból, ezért esőbe ez megviselni egy kicsit, és ezért csináltam hozzá egy kapucnit, most nem tudom megmutassam. Mutasd meg, légy szíves. Kopásabb lenne a táska, hogyha ki lenne kicsit többre, de így is mutatni fog talán valahogy. Ez patenton szépen el lehet két oldalt rakni, és akkor talán megúszza az esőt. Találmányomat lakatvédő vasalatnak hívják, és a lakatoknak mechanikus védelmet biztosít. Nem lehet a lakatszálat átfűrészelni, átvágni, erőcsípőfogóval átcsípni, és egyéb mechanikus erőhatásoknak is ellenáll. Gyakorlatilag minden nyílászáró szerkezetre felszerelhető, kivéve az ablakokat. A kivitelezés az sokkal később történt, miután megkaptam az értesítést, hogy nyertem ezen a pályázaton, akkor találtam rá egy gyártót elég rövid időn belül. A gyártása nyugati színvonalban megoldott, 3 méretben fog készülni és 4 színben. Próbálsz szinte, mintha fölötte akarnád elvenni. Az idei pályázat újdonsága az a szakkör, ami ősszel kezdi meg működését, és aminek az Iparművészeti Főiskola ad helyet, és a Rubik Innovációs Alapítvány adja a pénzt, hogy a szükséges berendezéseket, gépeket meg lehessen vásárolni, illetve hát a szakkörvezetőt fizetni lehessen. Kik jöhetnek ide ebbe a szakkörbe dolgozni? A jelentkezési lapokat már megküldtük a tervezőtárgyakat pályázat résztvevőinek, tehát közülük mindenki jelentkezhet, és a legjobb 10-15 gyerek lesz kiválasztva, és ő kezdheti meg a munkát ősszel. Mi a jövője ennek a pályázatnak? Lesz-e jövőre? Bizakodunk, hogy lesz jövőre, hiszen nyáron, amikor hozzáfogtunk ennek a, most már mondhatom, sikeresen megrendezett pályázatnak a megszervezéséhez, akkor 200 000 forint volt a kasszába, és az összes költség megközelíti a 2 milliót. Mégis sikerült megrendezni. Most hasonló a helyzet, és hasonló a bizakodás. Annyival több ez, mint bizakodás, hogy körülbelül 10 helyre adtunk be mi is pályázatot, hogy pénzt kapjunk ennek a támogatására, és egyelőre még csak 4 helyről utasítottak el. Tehát mered a műsor végén azt mondani a gyerekeknek, hogy gondolkozzanak, tervezzenek, és küldjék be a jövő évi pályázatra az ötleteiket? Igen, igen. Jövőre is várjuk a munkákat, gyerekektől, felnőttektől egyaránt.